Sziasztok! Mi sem jelenthetné jobban, hogy itt van a veteményezős szezon, mint a paradicsom vetése. Nem tudom miért, számomra ez az egyik legfontosabb növény, vagy inkább gyümölcs a kertbe. Imádom. Mint látjátok, azért előkészítettem már, hogy milyen növényeket, milyen fajtákat szeretnék elvetni. A zuccherino tavaly lett kipróbálva a legjobb. A legjobb, amit az elmúlt 10 évben valaha tapasztaltam, valaha ettem, ez biztos, hogy lesz, méghozzá viszonylag nagy mennyiségben. Ész 55 szintén az egyik legjobb, legkiválóbb fajta, amit eddig próbáltam befőzésre, nagyon jó. És ő determinált növekedésű, szóval üvegházban szerintem kiváló, ilyen kis üvegházban, mint az enyém természetesen. Kipróbálásra kerül ez a fekete, krími fekete, ezt nem tudom, minek nevezzem, ez egy Colpodi Puro, vagy nem tudom, minek nevezzem. Olyan érdekes formája van, nem tudtam neki ellenállni, ő is kipróbálásra kerül. Szintén kipróbálás, amit tavaly hoztam Olaszországból, ez a Rio Grande. Tavaly annyira nem jött be, hát idén kap egy utolsó esélyt, és szintén egy nagyon-nagyon kiváló, ez a Black Cherry, ez egy ilyen kis koktélparadicsom. Én azért szeretem ezeket a feketéket, mert jó eséllyel elkerüli őket a poloska, meg minden egyéb bogár. Na és hát elő is készítettem ezeket a kis tálcákat. Hát látjátok, méregdrágán adnak 3-5 darab szemet. Ezért minden egyes szemre nagyon-nagyon kell vigyázni. Akárhogy számolom, nem lesz több, ez 5 darab. Ezt az 5-öt ezt kell elvetni, de szerencsére vettem 5 darab zacskót, azaz 25 darab palántát szeretnék belőle csinálni. És általában 2-esével vetem, ezt 1-esével, mert itt nincs helye az egyelésnek. Itt minden magra szükség van. Ennyi volt egy zacskó a zucccherinoból. Mondom, ez egy nagyon jól eltalált paradicsom szerintem, és irgalmatlanul finom, és itt minden egyes tőnek nagyon nagy jelentősége van. És már pazarlom is. Egyet majdnem elveszítettem. Még szerencsére könnyű megszámolni, mert mondtam, 5 darab van benne. Ez kicsit nevetségesnek tűnik, de tényleg ennyi. Kicsit nevetek, de így kínomban nevetek, mert 5 szem magot beletenni egy ilyen zacskóba, egyrészt környezetszennyező, mert hogy ezt adtatták volna valami kis fiolába, vagy nem tudom, mint amit annó a petúniát, talán az volt a fiolás. Hát simán ne tudtam volna képzelni, hogy ez is abba jön. És gyönyörűen az első kész. Én ezt a megoldást használom, mert úgyis át lesznek ültetve, nem is beszéltem még a földről. A föld komposzt és kerti talajkeveréke. Most, mivel még mindig nem vásároltam be perlitet, valahova elvesztettem egyet. Hol vagy? Olyan nehéz felszedni erről a műanyagról. Na mindegy, egy elveszett a nagy vetésbe. Hát így jártam. Megvan. Egy szemet se hagyunk elveszni. Szörnyű. De tényleg. Az utolsó szemekért is harcolok. És jöjjön az utolsó zacskó. Egy elrepült. Az ott kint fog majd kinőni valahol. Nem baj, így legalább nem kell gondolkodnom azon, hogy vajon melyik részbe vessek 2-t. Így pont kijön az, hogy 24 darab. Aha. Nem mag. Hát, hogy a csuda vinni el. 23 darab magot sikerült elültetnem vele. Utolsó zacskóból 2-t is sikerült elveszítenem. Semmi gond. És most jön az, hogy homokkal leszórom. A homokot továbbra is a palántadőlés és a penész képződés ellen használom, mert nagyon-nagyon szeretném, hogy ezek a palánták a lehető legszebbek legyenek, mire átültetésre kerülnek. Ilyenkor március közepén az átültetés az még egyszer meg fog történni, olyan április közepén, mert elég jól fog fejlődni
mindegyik paradicsom, hisz mind a hőmérséklet, mind a tápanyag tartalom kiváló lesz, és akkor április közepén ezt át fogom ültetni. Május közepén fogom kiültetni a kertbe, addig beleteszem a vízbe. Én nagyon szeretem így beáztatva az első locsolást megejteni, mert így annak köszönhetően, hogy alulról kapja a vizet, a magokat szó szerint lehúzza bele a földbe, és sokkal stabilabb növényzet tud kialakulni, sokkal stabilabb gyökérzet tud kialakulni, és sokkal stabilabb lesz a növényünk is. Meg hát ilyenkor sokkal egyszerűbb így meglocsolni, és jól beáztatni, ez az első beáztatás az egyik legfontosabb a növényeknél. És nézzük meg a krími feketét. Igazából a többit már láttátok, hogy tavaly előtt, hogy hány mag van benne. Hát ez egy teljesen más kategória. Amikor egy ilyen zacskót látsz, akkor tudhatod, hogy legalább 20-30 szem van benne. És hát nem is tévedtem nagyot. Emiatt én mindegyik ilyen kis fakba 3 darabot vetek, ha sikerül, és ennyi. Krémi feketéből nem lesz, maximum 6 palántát szeretnék. Ebből valószínűleg magamnak összesen 2-t akarok megtartani, a többit meg hát vagy elajándékozom, vagy eladom, ez a 2 verzió van. Most megnézzük ezt a érdekes kolpordi Cure-ot, hát átsejlik a zacsi, így látható, hogy hát ebből sincsen sok, szóval ez se lesz, hát talán 2 magot fogok tudni vetni mindegyikbe. Ez mivel kísérlet, ezért azt mondom, hogy hát lehet, hogy ez így jó lesz. Amikor a zacskó nyitásánál mindig attól félek, hogy kipattanak a magok és össze fognak keveredni. Hát, akkor 4 darab palántát tudtam belőle csinálni. A maradékot meg Rio Grande lesz. Irgalmatlan sok magot tettek az olaszok. Bevallom őszintén, azért szeretem az olasz vetőmagokat, mert őnekik egy sokkal nehezebb klímába kell érvényesülni. Látjátok, hogy már gyönyörűen átnedvesedett. Ezt fogom, ilyenkor kiveszem, és áthelyezem a palánta nevelőbe. Áthoztam őket ide az üvegházon belüli palánta nevelőbe. Ott a bolti paradicsom már egész szépen fejlődik, azt a 2 nagyot akár át is lehetne ültetni. Szóval áthoztam ide őket. Annyi a feladatom, hogy most egy kicsit gondoskodjak róla, a salátákat elkezdjem kiültetni, a paprikákat megsimogassam. Csak azért, hogy szép, erős palántákat hozzon. Az ellert is át kellene már ültetnem. Szóval feladat van bőven, valami egy egész hétvégét ki fog tenni, és akkor még nem beszéltem arról, hogy ültetnem is kellene fákat. Mindenkinek jó kertészkedést, jó paradicsomvetést, sziasztok!